robotsebészet az ugye a minimál invazív sebészetnek a következő magasabb lépcsőfoka, mondhatnám azt, hogy jelenleg a csúcsa, ami igazából a hagyományos laparoszkópos technikának a továbbfejlesztése, aminek a lényege, hogy nem közvetlenül a sebész kezével manipulálja a trokárokon keresztül a beteg belsejében lévő eszközöket, hanem robotkarokon keresztül viszi át a mozgást. Ez sok mindenre ad lehetőséget. Egyrészt az orvos egy 10-14-szeres nagyításban, 3-dimenziós konzol előtt ülve látja a képet, precízebben tud preparálni, és maguk az eszközök is úgy vannak megszerkesztve, hogy maga a robotkar kiszűri a kézremegésből adódó bizonytalanságokat. Tehát a precizitást, a pontosságot növeli, ezáltal nyilvánvalóan könnyebben megkímélhetőek kisereg, kisidegek, aminek a végeredménye az lesz, hogy hamarabbi gyógyulás, hamarabb exmittálható, engedhető haza a beteg, és a funkcionális eredmények hamarabb javulnak, hamarabb térnek vissza a normális működés. Elsősorban ez a daganatsebészet területén alkalmazható, de bizonyos endometriózisos eseteknél is használtuk már a nőgyógyászati területen. Természetesen ez a fiatal orvosoknak egy rendkívül új távlatokat nyit, az új technológia 21. századi alkalmazása, a betegeknek egy gyorsabb gyógyulást, jobb funkcionális eredményekkel. A magyar egészségügynek pedig áttételesen ugyanez egy drága beavatkozás, maga az eszköz sem olcsó, de hogyha megfelelő számban évi 3-400 műtétet el tudunk végezni egy roboton, akkor összességében a társadalombiztosítás számára is végezhető ez költséghatékonyan. Azzal, hogy a járulékos költségek, az utógondozás, a rehabilitáció költségeiben megnyerjük a révnél azt, amit a válnál befektettünk. A bevezetőben elhangzott egy gyönyörű Hippokratész idézet, ami úgy kezdődik, hogy mutasd meg a múltat. Ugye, hogyha a múltról beszélünk, akkor azt lehet elmondani, hogy 2019-ben, a Covid előtt utolsó békeévben a kórházban 42 000 műtétet végeztünk, és ennek kb. 1/4 volt az, amelyet daganatos kórok miatt végeztünk el a betegeknél. Tehát azt látjuk, hogy mindenféleképpen jelentős tényező a daganatos betegek ellátása. Ugye, ha a jelenről beszélünk, a jelen egészségügyi struktúrája egyértelműen átalakulóban van. Ugye csak Miskolcon az elmúlt egy évben 5 magánsebészeti centrum nyílt meg és várja a betegeket. Azt kell azonban mondjam, hogy a daganatos betegek olyan speciális ellátás igényt támasztanak, mind technológia, mind tudás, mind humán erőforrás, mind pénzügyi fedezet tekintetében, nem várható a magánszféra részéről ebben egy aktív részvétel, ezért én úgy gondolom, hogy ez a műtéti szám ez nagyjából stagnálni fog majd. Ha a jövőről beszélünk, ugye az nagyon fontos, hogy a betegeink számára, különösen a daganatsebészetben elsősorban etikai okokból mindenféleképpen a legmagasabb technológiai színvonalat nyújtsunk. Ugye ez a kórháznak a részéről egy hitvallás, ugye ezért lobbiztunk annak idején a sugárterápia megújulásáért, ezért lobbiztunk a kardiovaszkuláris centrum építéséért, amely immáron látótávolságban van, és nyilván ezt a lobbyerőt be fogjuk vetni majd annak érdekében is, hogy mielőbb egy Da Vinci robot kerüljön az észak-kelet-magyarországi régióban. Ugye realitásokkal kell számolnunk, ez nem néhány hónap vagy egy év lesz, én azt gondolom, hogy ez 2-3 éves távlaton belül megvalósítható, de nyilvánvalóan törekszünk rá, hogy minél hamarabb. ...2022. február 1-én végeztük el az első robotműtétet. Nálunk 274 urológiai műtét és 4 nőgyászati műtét történt azóta. A műtétek azok kizárólag daganatos megbetegedések esetén történtek. Ami a robotműtétek előnye az az, hogy 12-14-szeres nagyításban lehet látni a műtéteket. A robotnak a 4 karja az 2x360 fokban forgatható, tehát kis területen belül rendkívül jó mozgást tud a robot biztosítani. Olyan képleteket, ereket, idegeket tudunk 12-szeres nagyításban látni, amelyeket egyébként a laparoszkópia esetén csak nagyon nehezen tudunk követni, ezért nagyon jó és kíméletes műtéti technikát tudunk egy ilyen műtéten biztosítani.
A Miskolci Egyetem számára a Da Vinci Robot Egyetemen való fogadása és ez a disszeminációs konferencia, ennek a megszervezése egy fantasztikus lehetőség. Nem csak azért, mert rólunk szólósta a sajtó, és körülöttünk forog a sajtó, és a brandépítésünkben is ez nagyon sokat jelent, hanem azért is, mert megmutatkozik egy olyan szak, jelenleg az egészségtudományi kar, amely kapcsolódik a robotsebészet tudományához, ha áttételesen is, hiszen azért mi nem orvosképzésben veszünk részt, hanem egészségtudományi kar hallgatóit képezzük, de mégiscsak egy távoli rokonsági fok van közöttünk, és ahogyan a megnyitóban is elmondtam, mi vállaljuk is ennek a képzési oldalát, tehát azon szakemberek képzését, azon diplomás egészségügyi szakdolgozók továbbképzését és képzését, akik a robot körül tevékenykednek. Erre vonatkozóan mi szeretnénk egy szakirányítási szakot kidolgozni, tehát a non-doktorok képzését. És ezt most megmutathatjuk, a Miskolci Egyetem megmutathatja magát, és ez fantasztikus, azt gondolom, mindannyiunk számára.